A szex kölcsönös vonzalom, no meg hangulat kérdése, de mi van akkor, ha az érintettek más-más hangulatokba esnek? A váltólászhelyzet gyakorlat következik. Egy nő szexi fehér neműben várja otthon szerelmét, aki nevetségesnek tartja az öltözéket. Hello. Mi történt? Hát, neked vettem. Hát elég hülyén néznék ki benne. Nem úgy, hogy neked, hanem hogy rajtam neked, így egyben magammal. Hogy Kicsi, mert nem túl csipkés. pont az a lényeg, hogy úgy láss, amit akarsz. Lia! És amit meg nem, azt nem. De figyelj már, az egész melled meg kilógott alul is. Hát, Egy bugyi az legyen. próbáltam meg kicsit kisebb. Egy melltartó, az tartsa a mellett életkel. Istenem, meg hát... Meg hol van az a kis bolyhos, amit tudsz? Csabi! Hú. De a bunda bugyit szerettem volna így fölcserélni, most már így pár. Na jó, de azt értem, de a bundabugyit miért kellett rögtön ilyen kicsire? Hát, hogy szexinek, láss végig, azért. De én szerettem a kis bolyhos rétet. Ott, hát meg olyan, annyi... Fordulj, Ja. Fordulj meg! Fordulj már meg! Fordulj meg! Fordulj vissza! De ott is egy kis popsiba bele van egészen csúszva ott neked ott hátul a izé. Zavarban vagy? Nem az, hogy zavarba, csak nem értem. De ezt most, Zavarban vagy? de ezt most miért csinálod ezt a... Mert figyelj, én tudom, hogy titokban te ilyen szexújságokat nézegetsz ám. Hát titokban, de akkor most miért beszélgetünk? Erről beszélek, De, hogy... ne, de az más, életem az más, azokon jól áll. Ki vannak azok retusál. Hát akkor retusáljunk téged is. Csabi? Most ha tényleg azonnal, vedd már ezeket a vagy vegyél föl valamit, vagy vegyél... Így jó. És most azt te milyen pici, mennyibe került ez? Mennyibe került? Mondd meg őszintén nekem, hogy ez a kis darab mennyibe került? 35. Hát anya, hülye vagy te, Norman! Hát én a szarén adtál 35 000 forintot! Hát ne szórakozzál már! Te még a orromot sem tudom kifújni! Figyelj, ne, de figyelj, most azt érzem... Milyen cipőfűzőre, meg egy papi zsebkendőre 35 000 forint, normális vagy? Azt érzem, hogy ki akartam ugrasztani a nyulat a bokorba. Sikerült az anyád úristeni! Hát a jó Isten áldjon már meg tégedet, hé! 35 000 forintért, hogy ne ugornék, mindjárt az ablakon is kiugrok, de eszetlen asszony! Ne álljál már egy szóra, hé! Arról beszélek neked itt a süke bóka, hé! Nehol ne süke bókát, amikor ha én vagyok süke bóka! 35 000 forint! Ez a hülyeség, ez nem Nekem megérte, hogy lejár a salakit ma este, nem tudsz mit kezdeni egy bugyikával, ez a problémám. Miért várjál, mi kivel járattál? Miért? Valaki? Húha, miért valaki itt van? Mi az, hogy lejárattál? Miért? Van itt valaki? Miért jöttél a zavarba, meglátod az asszonykát testit egy ilyen fehér neműbe, az már rögtön széteső? Mondja. Édes kicsikém, édes kicsi, meg azért van, mert egyszerűen annyira szokatlanul nézel ki a nagy testetben ezzel a kis bugyival, hogy... Akkor is magamra feszítem, azt nézd! Na jó, de én a popsidat el fogja vágni az a kis cérnaszállat hátul. Mi van, mondjad? Aztán már
túlestünk egy határon, kis barátok. Mi az, hogy túlestünk? De mi az, hogy túlestünk egy határon? Van rajtad egy ilyen izé? Ezt például egyáltalán nem értem, hogy minek ide egy szallag. Hát miért kell hozzá? Tehát, fölcsúszott a szallagod, vagy mi van? Miért? Zokni tartó, hova csúszott? Addig még rendben voltunk, hogy a bugyikámat piszkálgatod, de az, hogy a testemmel szórakozzál... Én nagyon szívesen szórakoznék a testeddel életem. Csak hát nem ezzel a kis baj, hát Hú te! Hát várjál már! Mi volt, mi? Na most, hogy így egy kicsikét jobban megnézem azt a az anyám. Na most jött el ez a pillanat, hogy már nem kapod meg. Most. Érted? Mi az, hogy nem kap meg normális? Hogy hát most egyszer csak azt értem. Jó, van, de illegők itt neked. illegé már, te anya! Lia! Mi? Aj, te! Tűzizé még, te! Hát tűzszencs a számba, meg a... Jé! Azt mondtad, az orrodat se fújnál bele, én megteszem. Add ide azt nekem! Kérlek! Te! Dominisztikus állat, te! Sarkolj meg! Hoztam pálcát is. Mit az? Mi az? Én meg fenyegötlek ezzel a pálcával, meg súgtatlak ám. Aj, te, sújts a hátamra egyet! Aj, te, Na? Na még te, akarom, kérlek!